Köszöntöm nézőinket, ez a Gyula TV híradója. Lássuk röviden mai híreinket. Értékelték az évadot. Három új bemutatót hozott a Gyulai Várszínház nyári szezonja. Siker Los Angelesben. Bíró Bernadett bronzérmet szerzett a speciális világjátékokon. Árvízvédelemről tanácskoztak. A tervezett fejlesztésekről tartottak szakmai fórumot Gyulán. Szép korút köszöntöttek. Kolozsi István szerint mértékletesen lehet hosszú az élet. 60 éve érettségiztek. Újra meglátogatták középiskolájukat az egykori diákok. 4 ember őrizetben. Lopási kísérlet gyanúja miatt hallgattak ki egy társaságot. 52. évadát zárja a napokban a Gyulai Várszínház. Csütörtök délután Gedeon József igazgató értékelte a három új bemutatót és számos más produkciót hozó időszakot. Ez a nap híre. Egyértelműen sikeresnek minősítettem. A gazdasági nehézségek ellenére sikeresnek nevezte a Gyulai Várszínház jelenleg is zajló évadát Gedeon József. A teátrum igazgatója elmondta, ebben az évben 55 produkcióval, 5 fesztivállal, 3 bemutatóval jelentkeztek. A művészek a világ 15 országából érkeztek Gyulára. Gedeon József elmondása szerint a látogatottság valamelyest felülmúlta a tavalyit. A látogatottságunk jobb volt a tavalyi évnél, 26 ezer főt is meghaladja, 15%-a nőtt a jegybevételünk úgy, hogy nem emeltünk jegyárat. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy egyre több jegyet tudtunk eladni. Tavaly is már emelkedett, és most is emelkedett a jegybevételünk. A sajtótájékoztatón többször is elhangzott, a színház nehéz körülmények között működik. Nem kaptak még meg megnyert pályázati forrásokat, ezért összesen 56 millió forint hiányzik a büdzséből. Ezt a pénzt még augusztusban várják. Be is csukadtuk volna a boltot, ugyanis hát az a nehézséggel állunk szembe, hogy augusztus 6-a van, de egyetlen fillér támogatás még nem érkezett meg hozzánk. Bár május 16-án megítélték a támogatást a minisztériumban és a NK-nál, de még a szerződés kötésig sem jutottak el, vagy jutottunk el, nem hogy a pénz kiutalása itt lett volna. Higgyék el, nagyon nehéz körülmények között tudjuk tartani magunkat, hiszen egy fillér nélkül szinte csak a város és a jegybevételre számítva húzzuk ki ezt a nehéz időszakot, úgyhogy nem könnyű helyzetben vagyunk. Gedeon József szavaiból az derült ki, hogy gyakorlatilag az összes előadás teltházzal ment, és szinte mindegyik sikert is aratott. Bronzérmet szerzett a Los Angeles-i nyári speciális világjátékokon Bíró Bernadett. A Gyulai Várfürdő úszószakosztályának versenyzője 100 méter gyorson 1 perc 28 másodperccel végzett a harmadik helyen. Bernadett még a tavaly őszig elért eredményei alapján biztosította részvételét a megmérettetésen 50 méter pillangóban és váltóban, valamint 100 méter gyorsban. A versenyző Ráfi Tünde úszóedző irányításával készült, mérette meg magát. Az augusztus 2-án véget ért versenyen 7000 sportoló szerepelt, hazánkat 86-an képviselték. Az EU által 2007-ben elfogadott árvízvédelmi irányelv nyomán Magyarországon 2010 óta zajlik az országos árvízvédelmi stratégia megújítása az Országos Vízügyi Főigazgatóság irányításával. A tervezett fejlesztésekről, árvízvédelmi sajátosságról és az árvízvédelmi tervezés eredményeiről tartottak szakmai fórumot a fürdővárosban. Ezzel ugye csökkentjük a kockázatot. Az árvízvédelmi sajátosságokról és tervezett fejlesztésekről tartott előadást Laurinyec Pál, a Kövizig műszaki referense, az Országos Vízügyi Főigazgatóság és a Körösvidéki Vízügyi Igazgatóság által szervezett szakmai fórumon. Az EU által elfogadott árvízvédelemre irányuló irányelv 2007-ben jött létre. A körösök területe és ugye szűke pátriánk ugye árvizek által rendkívül veszélyeztetett, ezért fontos is az, hogy a árvízi biztonságot lehetőleg minél jobban tudjuk garantálni itt élő lakosok számára. Ennek érdekében ugye rengeteg fejlesztés zajlik jelenleg is, ugye elég, ha csak itt a Fehér-Fekete-Körös deltájába körülnézünk, ahol összességében kb. 11 milliárd forint összértékű fejlesztéssel javítjuk Gyula város, illetve a térség árvízi biztonságát. A folyóink lentebbi szakaszán is folynak kb. 3-4 milliárd forint összértékű árvízi töltés erősítések,
amelyekkel az árvékonyságot fogjuk növelni a töltéseknek. Az országos árvízvédelmi stratégia megújítása 2010 óta folyamatosan zajlik. A jövőbeni intézkedések a 2014-2020-as Európai Uniós fejlesztési időszakban a töltésfejlesztésre fognak koncentrálódni, kiemelten a hármas körös jobb oldali szakaszaira. A tervezési munka közel 5 éve zajlik. Elkészültek azok az úgynevezett veszély- és kockázati térképek, amelyek bemutatják az ország árvízi veszélyeztetettségét, mi az a vagyon, mi az az érték, amit az árvizek esetenként veszélyeztethetnek. Ezek ellen a veszélyek ellen, az árvízelöntések ellen dolgozunk ki olyan egész országra kiterjedő árvízvédelmi fejlesztési programokat, amelyekkel kezelni tudjuk ezeket a kockázatokat. Figyelembe jöjjön az is, hogy az elkövetkezendő évtizedekben úgy tűnik, hogy a klímaváltozásokán is az árvízveszély is, illetve más klímával összefüggő veszély is fokozódhat. A kockázati térképezés a jelenlegi legmagasabb színvonalon történt. A veszélytérképek előállítására hidrodinamikai számítógépes modelleket alkalmaztak. A folyók hullámtereinek a méréseit repülőgépről végezték lézerszkenner segítségével. Az elkészült tervek alapján megkezdett és a jövőre vonatkozó további korszerűsítési munkával jelentős mértékben fokozhatják a környék árvízvédelmét. A mértékletességet tartja a hosszú élet egyik titkának a 90. születésnapját ünneplő Kolozsi István. A szép korút otthonában köszöntötte a város vezetése. Kívánunk nagyon sok boldog pillanatot, és fogadja nagyon nagy szeretettel és tisztelettel miniszterelnök úrnak az emléklapját, e nevezetes esemény alkalmából. A polgármesteri és miniszterelnöki köszöntőt is kapott a 90 éves Kolozsi István, aki Gyulán látta meg a napvilágot 7 testvére mellett, középiskoláját Orosházán végezte. 1945 és 57 között a rendőrségnél szolgált, majd a vízügyi igazgatóságon volt főelőadó. Meglátása szerint a hosszú élet egyik titka a táplálkozásban rejlik. Sok zsíros vagy húsos ételeket ne fogyasszon. Tehát normálisan lehet természetesen. Én nem csak azért nem fogyasztottam ilyen dús ételeket, ilyen zsírosnak, mert azért ugye elég szegénységben éltünk mi, a gyerekek is elég szegénységben nőttek föl, tehát nem jutott annyira, hogy nem tudom, dörzsöljünk vagy, hanem olyan, amennyi, de annyit mindig fogyasztottunk, amire szükség van. István bácsi feleségét 5 éve veszítette el, 3 gyermekük született, főállású munkája mellett otthon is sokat dolgozott. Mindig dolgoznom kellett, akkor is, amikor tehát fizikai munkát is. És ugye amellett, hogy egy hivatalban dolgoztam, de sertéseket hízlaltam, és hát ez is sok dolog volt. Volt, hogy tenyésztettem is, tehát másrészt meg tartottam, vagy hogy mondják ezt, hízlaltam. És hát így tudtam a fizetést javítani. Az ünnepelt korához képest jó egészségi állapotnak örvend, szereti a történelmi témájú filmeket, ezeket szívesen nézi a televízióban. 60 éves érettségi találkozót tartottak a Karácsonyi János Katolikus Gimnáziumban július 25-én. A fiú és a lány tagozatos osztályok tagjai ugyanabban a termekben találkoztak, melyben egykor a mindennapjaikat töltötték. Az érettségi vizsga 60. évfordulóját ünnepelték a fiú és lányosztály tagjai a közelmúltban. A vizsgát 1954-55-ben tették le az akkor még Erkel Ferenc általános gimnázium névre hallgató intézményben. A mai átlagembernek már történelem 56, és mi az 56 előtti évbe érettségiztünk, még akkor mély diktatúra volt itt a gimnáziumban is. És ez a kis csoport, ami itt van mögöttem, mi nem egy osztályba jártunk, csak párhuzamos osztályban, mi tiszta lányosztályba jártunk, és egy idő után rádöbbentünk arra, hogy teljesen mindegy, hogy egy osztályba vagy külön jártunk, együtt tartjuk már a találkozónkat. Van, aki több száz kilométer távolságot tesz meg egy-egy találkozó kedvéért. Ez egy külön dolog, először 5 évenként találkoztunk, és dacára, hogy közel 300 kilométerre vagyunk, én mégis mindig itt voltam. Vagyunk itt egy páran, akik mindig itt voltunk, minden találkozón. De miután haladtunk az időben, most lett egy olyan
döntés született egy pár évvel ezelőtt, hogy most már minden évben találkozunk. Úgyhogy aki tudott, eljött ugyanebben az időben, mindig július utolsó hétvégén össze szoktunk jönni, és hát tulajdonképpen mindenki elmeséli, hogy mi történt vele azóta, de hát rendszerint már a családról, gyerekekről. A régi osztálytermeikbe látogattak el az egykori diákok. Az évfolyam tagjai közül van, akiből közgazdász, orvos, lelkész, de akad olyan is, akiből egyetemi tanár lett. Az elszármazottak közül néhányan a város milliője és vonzereje miatt tér vissza gyakran Gyulára. Négy embert vettek őrizetbe a rendőrök lopás gyanúja miatt. Betörésről érkezett bejelentés a gyulai rendőrkapitányságra augusztus 4-én 9 óra után néhány perccel. A telefonáló elmondta, hogy egy autó állt meg a szomszédja háza előtt, amiből ismeretlen személyek szálltak ki és bementek a házba. Néhány perc múlva valaki megzavarta őket, ezért kijöttek az ingatlanból és elszaladtak. A sarkadi rendőrkapitányság járőrei alig fél óra múlva Sarkadon igazoltattak négy embert. Mivel illet rájuk a személyleírás, ezért előállították őket a kapitányságra, majd mind a négyőjüket átadták a gyulai nyomozóknak. Ők lopási kísérlet megalapozott gyanúja miatt hallgatták ki őket. Az eljárást a gyulai rendőrkapitányság vizsgálati osztálya folytatja, amelynek során vizsgálják azt is, hogy a gyanúsítottak korábban követtek el más hasonló jellegű bűncselekményeket. Egyedülállónak mondható megállapodás született a gyulai büntetésvégrehajtási intézet és a megyei kormányhivatal között. Rövid hírek következnek. Történelmi megállapodásnak nevezte a gyulai börtönparancsnok azt az együttműködési megállapodást, mely az intézmény és a megyei kormányhivatal között jött létre. Háfenser Csaba Zoltán elmondta, a fogvatartottak eddig, miután kiszabadultak, teljesen magukra voltak utalva, és számos nehézséggel szembesültek, amihez nem kaptak külső segítséget. Ha az elképzeléseket sikerül megvalósítani, akkor a szabadulást követően akár néhány napon belül találhatnak munkát az elítéltek. Gajda Róbert kormány megbízott hangsúlyozta, az intézmény megkeresésére azonnal nyitottak voltak, mert mint mondta, ennek az elsődleges nyertesei a fogvatartottak, de közvetve az egész társadalom, így mindent el fognak követni, hogy segítsék az érintettek visszailleszkedését. A tervek szerint a megállapodásnak köszönhetően évente akár 40-50 fogvatartott juthat munkához a szabadulását követően. A kiemelt vasúti szakaszok között szerepel a Szeged-Gyula vonal. Az MTI beszámolója szerint a 2020-ig tartó uniós költségvetési időszakban 1000 milliárd forint jut a kötött pályás közlekedés fejlesztésére, ebből a transzeurópai közlekedési hálózat 800 km hosszabban újul meg. A kiemelt projektek között szerepel több más szakasz mellett a Szeged-Hódmezővásárhely-Gyula vonal is. További részletek a gyulatelevízió.hu oldalon olvashatók. Az informatikai forradalom miatt sokan vélték úgy, hogy háttérbe szorulhat az olvasás és maga a papíralapú könyv is. A tapasztalatok azonban ezt nem igazolták be, mert bár egyre többen használják az e-bookot, maga az olvasás iránti érdeklődés nem esett vissza érezhetően, mondta el Dézsi János könyvtárigazgató a három témában. A tapasztalatok azt mutatják, hogy még mindig szép számban ragaszkodnak az olvasók a hagyományos papíralapú könyvekhez. A kölcsönzők közül sokan keresik a skandináv krimiket, a gyerekek között nagyon népszerű a Szent Johanna gimnázium, és ilyenkor észrevehetően megnő az érdeklődés a kötelező olvasmányok iránt. A hagyományos kölcsönzés mellett a könyvtár egy pályázati segítséggel megvalósított új távkölcsönzési lehetőséget is kínál az olvasóknak, ami azonban még csak most kezd elterjedni, hiszen a technikai háttér kialakítása komoly munkát igényel. Augusztusban hagyományosan zárva tart az épület, ilyenkor végzik a szükséges karbantartási munkákat, és ilyenkor adják ki a szabadságokat is. Ebben a hónapban tehát a városi könyvtárban szünetel a kölcsönzés, de a folyóirat olvasó délutánonként továbbra is várja a látogatókat. A közelmúltban teltházas felkészülési mérkőzésen csapott össze a magyar női röplabda válogatott a franciák ellen Gyulán. Az első szett szoros csatát hozott, melyet a jobban koncentráló franciák nyertek 25-23-ra. A második játszmában 5 ponttal maradtak alul a hazaiak. A harmadik negyedben a magyar csapat jobban koncentrált, ennek köszönhetően szépített, majd a negyedik szettben ismét a franciák bizonyultak jobbnak. A Békés Csabán edzőtáborozó magyar válogatott tehát 3-1-es vereséget szenvedett a kiélezett mérkőzésen. Egy héttel később a megyeszékhelyen mérettette meg magát
debütált a magyar együttes a grúz válogatott ellen, melyet 3-0-ás győzelemmel zártak. Kérem, akkor szavazzunk, aki egyetért a napirenddel. Köszönöm egyhangúan, elfogadtuk. Két napirendi pontról szavaztak a képviselők a rendkívüli testületi ülésen. Az első a HÉSZ módosítását érintette. Az önkormányzatot egy tanya tulajdonos kereste fel, aki szeretne indulni a városban zajló fejlesztési pályázaton. A módosításokkal ezt teszik lehetővé számára. A képviselők mind a két esetben egyhangúan fogadták el az előterjesztéseket. Elvégezték a nyári karbantartási felújítási munkákat a városi sportlétesítményeken. Hangzott el a közelmúltban a sportcsarnokban megtartott sajtótájékoztatón. Kertes István, a Gyula Sport ügyvezetője elmondta, a sportcsarnokban a küzdőtér mellett megszépülnek a külső terek, elvégzik az ilyenkor szükséges festési munkákat, a padozat karbantartását. A sporttelepen nagy kihívást jelent a füves területek állagának megőrzése. Itt a pályák talaját homokszórásos technológiával próbálták megjavítani, a visszajelzések szerint sikerrel. A pályaválasztási időszak egy olyan életszakaszban állít minket döntés elé, amikor még nem biztos, hogy a számunkra leginkább megfelelő hivatást választjuk. Esetleg egyéb tényezők gátolják meg a hozzánk legjobban illő szakma elsajátítását. Felnőtt fejjel már sokszor más döntéseket hoznánk meg, ha visszatekintünk az életünkre. Van, hogy ez a pályaválasztásunk gyökeréig visszanyúlik. Ha ön újra kezdhetné, milyen hivatást, szakmát választana? Teljesen ugyanezt választanám, nem térne el semennyiben. És mivel foglalkozik? Óvónő vagyok és gyógypedagógus. Nem. És mivel foglalkozik? Én HR-es vagyok, és én ezt szeretem, ez amit kedvelek, és nem is csinálnék mást. De máshova mennék. Teljesen más foglalkozás, mert kereskedelmi technikus vagyok, de teljesen másképpen gondolkoznak már fogyasztóvédelmi, vagy az APEC, vagy pénzügyi részen inkább. Balog Lászlóné cukrász, Bársony Álom nevet viselő alkotása nyerte el az augusztus 5-i zsűrizésen a 2015-ös Munkácsi torta címet. Lapszemle következik. A görögdinnye. A gyümölcs a szív- és érrendszeri megbetegedés megelőzésében lényeges szerepet játszik, közölte a Gyulai Hírlap. A dinnye mintegy 80%-a víz, melynek köszönhetően tökéletes vízhajtó hatással rendelkezik. A színes dinnyehúsban sokféle karotin található, melyek a szervezetben A-vitaminná alakulnak át. Bársonyos Álom idén a Munkácsi torta. Balog Lászlóné cukrász, Bársonyos Álom nevet viselő alkotása nyerte el az augusztus 5-i zsűrizésen a 2015-ös Munkácsi torta címet, írta a Csabai Mérleg. Az idei Munkácsi torta szaftos, ízekben, színekben gazdag, tejszínes, maszkarpónés, rumos, diós és a csokoládé a díszítésben jelenik meg. Civilek háza a Szőlőváros részben. Még néhány hét és minden a helyére kerül az Ételosztás Őszinte Szívvel Egyesület új székházában, a Civilek házában, írta az Orosz Café. Az eltelt időszakban az egyesület tagjai és önkéntesei folyamatosan dolgoztak a jó ideje használaton kívüli épületben. Kitakarítottak, kisebb felújításokat végeztek, rendbetették az udvart. Viseljük gondját azoknak, akiknek tönkrement a házasságuk. Ferenc pápa minden kereszténynek arról a feladatáról beszélt a szokásos általános kihallgatás keretében, hogy ki kell vennie részét azoknak a testvéreknek a segítésében, akik szentségi házasságuk kudarca után új kapcsolatot létesítettek, közölte a Magyar Kurír. Minden kereszténynek az a feladata, hogy utánozza a jó pásztort. Főképp a keresztény családok működhetnek együtt vele azáltal, hogy gondját viselik a sérült családoknak, és kísérik őket a közösség hitéletében. Derült, nagy eséllyel csapadékmentes lesz az idő a következő napokban. A kánikula a szakemberek szerint már augusztus 20-áig is tarthat. Pénteken délelőtt derült, délután felhős idő lesz. Csapadék, netán zivatar nem valószínű, kizárni viszont egyiket sem lehet. Gyenge, változó irányú szél fúj, folytatódik a kánikula. Éjszaka 22, nappal 35 fokos csúcs várható. A folytatásban egészen augusztus 20-áig tikasztó meleg, hullámzó kánikula valószínű. A szombati hőmérséklet 21 és 36 fok között várható.
Lássuk még egyszer mai híreinket. Értékelték az évadot. 3 új bemutatót hozott a Gyulai Várszínház nyári szezonja. Siker Los Angelesben. Bíró Bernadett bronzérmet szerzett a speciális világjátékokon. Árvízvédelemről tanácskoztak. A tervezett fejlesztésekről tartottak szakmai fórumot Gyulán. Szép korút köszöntöttek. Kolozsi István szerint mértékletesen lehet hosszú az élet. 60 éve érettségiztek. Újra meglátogatták középiskolájukat az egykori diákok. 4 ember őrizetben. Lopási kísérlet gyanúja miatt hallgattak ki egy társaságot. A Gyula TV híradóját látták, most a gyulai hírlapozó következik. Köszönjük figyelmüket, további jó tévézést kívánunk!